Sziasztok, üdvözlök mindenkit, ez itt a Marvel Teóriák csatorna. Ma hajnalban végre megjelent a Titkos Invázió második előzetese, ami eléggé ütősre sikerült, és van mit elemezni, szóval az intro után kezdjük is a részletes elemzést. Az előzetes azzal kezdődik, hogy Fury egy pisztollyal megy egy lezárt terület felé. Erre még kicsivel később visszatérünk. Ezután azt hallhatjuk, hogy Talos azt mondja Furynak, hogy amióta ő elment, rosszabbra fordultak a dolgok. Viszont itt a legnagyobb kérdés az, hogy Fury mikor ment el a Földről. A legtöbben azt mondják, hogy az Endgame-nél, de szerintem sokkal korábban. A legérdekesebb teóriák szerint Fury már a tél katonája cselekményei óta nem tartózkodik a Földön, amikor is ugye meglőtték, és utána felvitték az űrben lévő Swordre. A következő megjelenése, ami az Ultron korában volt, már egy Skrull volt, míg Mária elvileg mindig is az volt, de ebben nem vagyok biztos. Erre több bizonyíték is van. A legérdekesebb az, hogy a Marvel kapitányban Nick azt mondja, hogy ha keresztbe vágják a pirítóst, akkor nem eszi meg, viszont Nick keresztbe vágta ott a pirítóst és megette. Szintén a Marvel kapitányban derül ki az, hogy Furyt Nicknek nem hívják, kizárólag Furynak. Ezzel szemben, mikor elcsettintik, akkor Mária Nicknek hívta. Szóval mindenképpen érdekes kérdés az, hogy a Skrullok mikor kezdték el a beszivárgást. Ezután Oroszországban vagyunk, azon belül is Moszkvába, ahol Gravik karaktere egy terrorcselekményt követel. Gravik a Skrullok radikális frakciójának vezetője, aki titkos inváziót vezet a Föld ellen. Szóval ez a támadás már itt elkezdődik. Sonya Falsford Furynak azt mondja, hogy nem vagy jó formában ehhez a harchoz, nem vagy felkészülve a következő történésekre. Az, hogy mennyire nincs, az még nem derült ki, az viszont már az előző trailerben is kiderült, hogy Gravik beszivárgása már elkezdődött réges-régen. Aztán Nick Fury meglátogatja saját sírját, amire azt mondja, hogy ez egy személyes ügy, majd egy fegyvert húz elő egy temetőben elrejtett helyről. Az, hogy Nick miért mondogatja annyira, hogy ez kizárólag az ő harca, és hogy személyes, könnyen lehet, hogy a Marvel kapitány történései alatt derült ki. Az, hogy milyen kapcsolata van egyes Skrulloknak az embereknek, még továbbra is rejtély, vannak jók és rosszak. Egyébként valószínűleg ez a jelenet összekapcsolható az elsővel. És beszéljünk kicsit Sonyáról is, aki nem egy Skrull, legalábbis nem tudunk róla. Ő egy MI6-os ügynök, aki Anglia védelmi érdekeit tartja a fontosnak, a legfontosabbnak. Ez látszik is, visszatérünk az idegenben helyszínére, Londonba, szóval fontos szálak maradtak ott, amiket nem sikerült akkor lezárni. Miközben Sonya mondja, hogy nagyon keveset tudunk erről a háborúról, talán a trailer legérdekesebb jelenete jön el. Abigail Brand egy olyan helyen van, ahol sok világító ágyon Skrullok feküdnek. Ezek a Skrullok valószínűleg a kormány által felhasznált kísérletezésekre szánt Skrullok, amiben később lehet a csoport, aki elkezd lázadni. Ja, és még fontos ugye, hogy Abigail karakteréről kiderült, hogy nem az, hanem egy Skrull, Talos lánya lesz. Ez a következő jelenetben, mint a kicsit alá is lenne támaszva, a brit védelmi miniszter beszámol Furynak, hogy az amerikaiak milyen nagy felelőtlenséget csinálnak már megint. És innen is látszik, hogy tényleg egy politikai krimi lesz, hasonló, mint a télkatonája, ami zseniális lesz, ha tényleg jól megcsinálják, és egyelőre a két előzetes alapján eléggé úgy tűnik. A történet ugyanis több országba fog játszódni, és valószínűleg egy globális felsőhatalmi vitákon alapuló sztori lesz, ami azt hiszem a Marvel tényleges visszatérését jelenti majd. A Marvel aztán a Disney Plus-os leak után megerősíti a júniusi premiért, ami azt jelenti, hogy Loki is szinte biztosan tolódik őszre, ugye mert ez is tavaszra volt titulálva, ez kb. Egy hónapot csúszik, és valószínűleg a Loki is szeptember környékén fog megjelenni így. A következő jelenetek szintén arra adnak okot, hogy ne hunjuk le szemeinket. Ha minden igaz, egy francia nyelvű újságot látunk, ami arról ír, hogy hol vannak a bosszúállók. Valószínűleg ez a sorozat második felében lesz már, ahol a Skrullok kicsit kiszabadulnak és beszivárognak jobban a társadalomba. És ha már beszivárgás. Látunk egy érdekes eszközt a háttérben, ami egyes teóriák szerint egy olyan eszköz, ami szuper Skrullokká változtathatja a sima Skrullokat. A szuper Skrullok pedig szoros kapcsolatban állnak a Fantasztikus négyessel, így ez a teória, amit a reggeli videóban mondtam, igaz lehet. Nick Furyt úgy néz ki, hogy körözik, ez több snitből is kiderül. Valószínűleg Nicket bemártották a Skrullok, és a sorozat mottója igaz lesz, senki nem az, akinek látszik. Így már mindenki gyanúsított. James Rhodes közli ezt egyébként vele, akinek a saját filmje kapcsolatban állhat a sorozattal majd, mert ugye nemrég kiderült, hogy ez nem sorozat lesz végül, hanem film. Látjuk a Department of Damage Control nevű biztonsági céget, ami az MCU-ban már több alkalommal is feltűnt. Az utolsó jelenetekben kiderül, hogy Graviknek van egy szuper képessége, ami egy szuper Skrullra próbál hajazni. Az is lehet, hogy Gravikon korábban is kísérleteztek már, így neki már volt eleve ereje a sorozat elején, és ezért akarja másoknak is odaadni azt, hogy együtt erősebbek legyenek. Látszik, hogy Fury már egy ember ellen is kevés, szóval azt hiszem, hogy szorítsunk érte.
Nos, ennyi lett volna, voltak azért elemezni valók, és egy elég érdekes hétnek nézünk. Reggel megjelent egy másik videó, ami szintén titkos inváziós, és mivel a Sony hivatalosan bejelentette, hogy holnap milyen a Pókverzum második előzetese, így holnap is a Daredevil-es videó reggel érkezik. A mai tapasztalatok alapján fogom kitenni, lehet nem reggel 6-kor, hanem mondjuk 8-kor, hogyha reggel 6-os az annyira nem sikeres, szóval nem biztos, hogy annyira korán jön, mert valószínűleg egyébként a trailer se jön annyira korán, mint most, mert valószínűleg most is ilyen 4 óra körül jön, mint múltkor. Köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk akkor holnap, sziasztok!